Sziasztok srácok, na most sem bejelentkezek. Itt tolják a szerelvényt. Picik, hogy egy kocsival vagy két talán. Bocsánat, de nem látom. De gyere arrébb, hogy nehogy baj legyen. Egy van rajta. Jó. Jó. Láttam. Na tolják a szerelvényt. GMK 48-as géppel. Apa, itt tolják! Napot. BP Ukosi, Zsev Debrecen. Napot. Mind a kettőbe záródik. Igen, zajra. Oda bemegy. Na ott tolják a szerelvényt. Várj ott. Csak olyan van. Közelíts oda. Nem, közelít. Ide belépni tilos. Pontosan. De mi nem? Látod, Legyen már olyan vasút, ahol be lehet menni. köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, tetszik, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!